Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható augusztus hónapban a rák jegyében születetteknél? Ez a felvétel egy általános kirakás, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd ezt a személyes havi jóslást, a díja 3500 forint. Először megnézzük azt, hogy mit üzennek a csillagok. A nap az indiai számítás szerint augusztus hónapban, augusztus elején még a rák jegyében van. És utal a havi témára. Itt érzelmekről van szó, a családról, családi kapcsolatokról. Vénusz bolygó ott van a közelben, a szomszédos jegyben, az ikrek jegyében, és ez jó hatással van a rák jegyére, mint jó szomszédoknál. Itt lehet egy hölgy, akivel lesz egy szép kapcsolat, vagy Vénusz bolygó kihat a szerelmi élet területére. Itt megvan a levegő eleme, a könnyűség, a kommunikáció. Merkur bolygó szintén a szomszédos jegyben van, az oroszlán jegyében. Ez is segít, hiszen ott van a közelben, megvan a bizalom, lesznek jó beszélgetések, kontaktus. Jupiter bolygó az indiai számítás szerint a halak jegyében van, szintén a víz elemében, a rák jegye, az is a víz eleméhez tartozik. Itt megvan a segítség, a harmónia, különösen, amikor igazságról van szó, tehát megkapod az igazságot, vagy rendeződnek a dolgok, amikor egy bírósági ügyről van szó, Jupiter bolygó szerencsét is hozhat. A rák jegye és a kós jegye között olyan a távolság, ami inkább olyan nehézségekre utal. Mivel Mars bolygó a kós jegyében van, ez nem jól hat ki most a rák jegyére. Ez lehet a te élet erőt, hogy fáradt vagy, kimerült, nem tudod bebizonyítani magadat, vannak kihívások. De Mars bolygó jelenthet egy férfit is. Itt a kapcsolat nem olyan jó, holott, ha szerelemről van szó, azt láttuk, hogy Vénusz bolygó segít, tehát van jó hatás is, ami a párkapcsolatot illeti. Augusztus 12-én teli hold van, ami megvilágít valamit. Itt célokról van szó, hogy legyen meg a türelem, a kitartás, ne add fel a céljaidat. Augusztus 27-én új hold van, az jelenti a visszahúzódást, a meditációt. Ez az új hold Regulus csillag hatása alatt van. Regulus az egy ilyen királyi csillag, a királyoknak a csillaga, és jelenti a szívünket. Ez nem csak a szerelemre utal, hanem mindarra, amit kedvelünk. Tehát nyisd ki ezt a kincses ládát. Így szoktam a mi szívünket leírni. És minden benne van, amit szeretsz, vagy akit szeretsz, amit kedvelsz. Augusztus 1-én Mars bolygó és Uránusz bolygó együtt hat. Uránusz bolygó hatása alatt vannak meglepetések, változások. Ez különösen a férfiakra hat ki. Augusztus 24-én Uránusz bolygó megáll, utána visszafele halad. Itt is változásokról van szó, de ez a mozgás, ez a visszatekintés a múltra utal. Lehet, hogy valaki gondol rád, visszatér a múltból, és ezáltal lesznek változások. És most megtekintjük azt, hogy mit üzennek a kártyák. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható a képen. A fejed fölött lévő kártyák utalnak a gondolataidra. Itt a hegy jelenti a problémákat és a nehézségeket. Itt egy hírről, vagy dokumentumról, vagy szerződésekről van szó. A felhő azt jelenti, hogy itt még valami átláthatatlan,
a könyv jelentheti itt a titkokat is. Itt anyagiakról van szó. Az lehet, hogy most van kiadás, vagy volt kiadás, és ez, amin úgy elgondolkodsz. Ez a hegy jelentheti a téli hónapokat, és a felhő fél évet. Lehet, hogy ez a nehézség a múltban volt, úgy fél évvel ezelőtt, vagy a téli hónapokban, de itt most rendeződnek a dolgok, hiszen előtted a gólyák jelentik a változásokat, és itt lesz mozgás az anyagiakat illetően is. Fontos beszélgetések, vagy jelentetik a madarak a könnyűséget is, és itt látható a virágcsokor, ami utal a te szépségedre, nőiességedre, de jelenthet ajándékot, egy kellemes meglepetés, vagy egy meghívást, és itt anyagiakról van szó, de a halak jelentik a belső értékeket is. Hogy megkapod az elismerést, hiszen értékes vagy valaki számára. Itt egy vonalban vagy ezzel a férfival, és ez a férfi jelenti a lelki társadat, vagy a férfiakat. Itt megvan a kapcsolat kettőtök között. Itt megvannak a belső értékek, és itt lesz egy kellemes meglepetés. A halak jelentik a pénzügyi dolgokat is, lehet, hogy ő megajándékoz valamivel, vagy segít neked az anyagiakat illetően. Ez a férfi itt látható, és a feje fölött lévő kártyák utalnak az ő gondolataira. Itt ez a fa azt jelenti, hogy ő keresi a helyét az életben, ahol le tud gyökerezni. És az itt van melletted, tehát a párkapcsolatot illetően úgy érzi, hogy ide érkezett, itt megvan a biztonság érzése. Itt a kutya jelenti a hűséget, de lehetnek barátságok is. Amit a fa még jelent, a biztonság érzete, de jelentheti az egészségügyi témákat is, vagy a gyógyító erőt. És egy vonalban ez a könyv a tudást, a tanulást, a továbbképzést ezen a területen. Sőt, ezt megerősíti a kígyó, hiszen a kígyó szintén a gyógyító erőre utal. Itt van a tudás, tanulás, továbbképzés, és a horgony jelenti a munkát, a hivatást. Az is lehet, hogy ez a férfi ezen a területen dolgozik, és itt lesz a jövőben még továbbképzés. Az előtte lévő kártyák jelentik azt, hogy mi a célja, milyen irányba tekint. Itt te vagy látható, tehát gondol rád. A koporsó azt jelenti, hogy eddig olyan visszahúzódó volt, de most lesznek itt változások, mozgás, itt van a nyilvánosság, és nyíltan beszél a szerelemről. Itt a hátad mögött látható ez a fa, ennek megvan a gyógyító ereje. A gyermek jelentheti a gyermekeket, vagy utal egy új kezdetre. És ez az új kezdet itt látható, az utak jelentik a lehetőségeket, a döntéseket, és elgondolkodsz azon, milyen irányba kellene lépned. A kereszt jelenti azt, hogy a sors utatok kereszteződött, tehát ez a találkozás nem volt véletlen, és a hajó jelenti a belső utat, ezt a lelki utat, és így kereszteződött a sors utatok. Amit a kereszt még jelent, ugyanúgy, mint az utak, a döntések, hiszen elérkeztek az élet utatokon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkoztuk azon, hogyan tovább, milyen irányba. Itt van a remény, ez a hajó jelenti a reményt, de lehet külföldi kapcsolat, külföldi utazás, és itt látható akkor ez az életerő.
ez a férfi szeretne tisztázni veled valamit, hogy rendeződjenek a dolgok. Ő nyitott erre, és magabiztos, hiszen a kezébe veszi ezt a kulcsot. A múltban megsértődött, vagy ő sértett meg téged. Itt látható a hamisság, de ez elmúlik, hiszen a kasza eltávolítja ezeket a kártyákat. És ő kinyitja hozzád ezt az ajtót, és tisztázni szeretne valamit. A kasza jelenthet vállást, és ha erről van szó, hogy ő válló félben van, akkor itt van a hamisság a háttérben, és valaki figyeli őt, szeretné őt megbántani. Ami a munkát, a hivatást illeti, erre utal ez a horgony. A kígyó jelenti a változásokat, a megújulásokat, vagy a gyógyító erőt. Lehet, hogy ez a hivatásod, vagy az ő hivatása. Itt megvan a tudás, vagy a továbbképzés. Ez a kígyó lehet egy hölgy is, és ez egy munkahelyi kapcsolat, vagy egy barátnő. Te egy vonalban vagy ezzel a nővel. Itt van a barátság, és itt a nyilvánosság, megkapod az elismerést, és ezáltal a kapcsolat által szerencséd van, hiszen ez a nő úgy nyíltan beszél veled, megpróbál neked segíteni, különösen, ami a munkádat, a hivatásodat illeti. Itt a torony jelenti azokat a dolgokat, ami korlátoz téged, de szerencsére megjelennek itt az egerek. A kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ott, ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott. Tehát hivatalos dolgok, vagy egy bírósági ügy lezárul, az egerek eltávolítják ezt, és lezárulnak a korlátozások is. Itt a gyűrű jelenti akkor a kapcsolatokat, vagy bizonyos szerződéseket. A ház jelenti az otthonodat, a környezetedet, mint például a szomszédokat, vagy a családot. Itt elmúlik valami, hiszen a környezetedből az egerek eltávolítanak valamit vagy valakit. Itt lesznek új kapcsolatok, ami szerencsét hoz számodra. Ez a csillagkép jelentheti az asztrológiát, kártyavetést, egy spirituális területet, és a ház az lehet egy magáncég, vagy egy vállalkozás is, ennek a kiépítése, vagy munka otthonról. Itt van a szerencse, a sikerek, a hold jelenti az intuíciódat, az érzelmeket, de a hold jelentheti az anyukádat, vagy anyai érzelmeket is. Itt megvan a kapcsolat, újra itt a szerencse. És most megtekintjük az egyes heteket. Első hét augusztus hónapban itt látható. A kígyó jelenti a változásokat, a gyógyító erőt, de lehet egy nő is, és itt megvan a kapcsolat, ami a munkát, a hivatást illeti. A tudás, a tehetség, a továbbképzést, itt láthatóak a szerződések. Itt a felhő jelentheti azt, hogy itt ezeknél a szerződéseknél még valami átláthatatlan, de ha átnézed, átgondolod a dolgokat, akkor itt szerencséd lesz. Ez a virágcsokor jelentheti a nőiességedet, a jó ízlésedet, egy kreatív tevékenységet, egy kellemes meglepetést, ajándékot vagy meghívást, és a felhő utalhat az időre, fél évre, mit, hogyan éltél át fél évvel ezelőtt. Lehet, hogy itt voltak még titkok, vagy zárkózottság, de ez elmúlik. És elmúlnak a korlátozások, hiszen az egerek segítenek ebben. Lehet itt egy munkahelyi változás, vagy ez a gyógyító erő, ez a terület, ahol dolgozni szeretnél, hiszen ez a hivatásod, itt van a tudás, a továbbképzés, és itt lesznek kapcsolatok.
A torony jelentheti azt is, hogy fogva érzed magadat, mert vannak bizonytalanságok, félelmek, ez elmúlik, hiszen az egér felszabadít téged ebből a helyzetből. Második hét, augusztus hónapban itt látható. A téli hónapokban voltak nehézségek, ami az anyagiakat illeti. Itt lesz változás, könnyűség, beszélgetések. Itt látható egy barátnő vagy kolléganő, aki segít neked. Ezzel a kapcsolattal szerencséd lesz. És a nap azt jelenti, hogy megvan az életerő, vagy megvilágít valamit, tisztán látod majd a dolgokat. A hold jelenti az érzelmeidet, tehát hallgass az intuíciódra, de jelentheti az anyukádat is. Itt van a család, a családi kapcsolat. Itt voltak nehézségek, korlátozások a múltban, de az egerek ezt eltávolítják, és a csillagkép jelenti azt, hogy szerencséd lesz, és jelenti az időpontot is, a megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni, úgy, ahogy meg van írva a csillagképekben. Ez a ház jelentheti azt is, hogy szeretnél ingatlant bérelni, vagy vásárolni külföldön, de légy óvatos, mert a háttérben megvan a hamisság, valaki be akar csapni téged. Harmadik hét, augusztus hónapban itt látható, ha te egy hölgy vagy, te állsz itt a középpontban. Megvan a gyógyító erő, egy új kezdet, fiatalos kisugárzás, változások, előre mennek az események. Itt a gyermek és a gólyák jelenthetik egy kisbabának a születését is. Döntésekről van szó, hiszen itt vannak az utak, megjelenik a kereszt, az jelenthet vallási témákat, egy spirituális területet, kihat a sors utadra. A hajó a remény, de jelenti az utazásokat, külföldi kapcsolatokat is. Ez az utazás lehet egy belső út is, ami erőt ad számodra. Utolsó hét, augusztus hónapban itt látható. Ez a férfi áll a középpontban. Ő gondol rád, hiszen megjelensz a gondolataiban. Itt lesznek változások, mozgás, különösen, ami a nyilvánosságot, a megbecsülést és a szerelmet illeti. Ez a koporsó azt is jelentheti, hogy a múltban olyan zárkózott, visszahúzódó volt, de itt változik most a helyzet, itt lesz mozgás. Itt a koporsó jelentheti azt is, hogy ő szeretne valamit lezárni a múltból. Itt ez a kulcs azt jelenti, itt lezárul egy kapu. Mégpedig a múlt sebzett emlékek, hamisságok a háttérben, és ez a kasza segít abban, hogy eltávolítsa ezeket az emlékeket, ezeket a kapcsolatokat. De ő használni fogja ezt a kulcsot, és kinyílik itt egy új ajtó, és ez veled áll összefüggésben, mert ő szeretne veled valamit tisztázni. És a gyermek utalhat gyermekekre, vagy az ő ártatlanságára, a te ártatlanságodra. Itt kiderül az igazság, lezárul valami a múltból, kinyílik egy új ajtó, itt van a nyilvánosság, a szerelem, a mozgás és a változások. És ő ebbe az irányba tekint. Ez az, amit ő elgondol, ami a célja, és pontosan ebbe az irányba alakulnak majd az események. Ez a hamisság elmúlik, a kasza elvágja ezeket az emlékeket, vagy ezeket a témákat, vagy egy bizonyos szemét. És én kívánok neked minden jót, nagyon sok szeretettel, tenderrel!